Egy választáson sok minden múlik, és felelősséged van. Olyan párt nincs, aki mindenkinek megfelel. A főbb fontos dolgokat kell előre helyezned az életedbe, és az alapján kell döntened. Tisztelettel, nem gyűlölködve egymás felé, hiszen tudnod kell, te is dönthetsz rosszul. És nem mindenki hülye, aki nem úgy gondolkodik, ahogy te. Nekem az számít, hogy a családok kapnak segítséget, nem csak ígéreteket, lakhatást, adókedvezményt, támogatásokat. Ez kézzel fogható politika. Ők már bizonyítottak. A Tiszánál csak Magyar Péter nyilatkozhat, a jelölteket szinte nem is ismerjük, amit nyilatkoztak a jelöltek, azok totális ellentmondásban vannak Magyar Péterrel, a Tisza szakértői pedig olyan dolgokat árulnak el, hogy csak ámul és bámul egész Magyarország. Hogy bizony, adóemelés lesz, a nyugdíjasoktól a 13. havi nyugdíjat megvonjuk, megadóztatjuk a nyugdíjakat is. Nem tudom, hogy kinek kell ott hinni.